titkos dátum, mely az emlékemben él. Hajnal csillag, te aznap születtél. Egy pár évvel később ma felköszöntünk, az Isten áldása, hogy itt vagy köztünk. Szívemben szivárvány-eső és napsugár, a család boldog szülinapot kíván. A színes tortádon a gyertya ég, lehúny szemmel kíván, mit szíved kér. Olyan az egyéniséged, amit mindenki szeret, ó, pénzzel ez nem pótolható. Örömkönycsepp gyűrűjében öleljük egymást, a legfontosabb az Isten és család. Hallál-e dallamot, hallom szívemet, hallom szívünk megdobbanása. Egymásért van jelen eső és napsugár, így van a mi szívünk